Üdvözlöm, Oszhalt Károly vagyok, és az Aquagen Plus termékeket fogom önnek most megmutatni. A termék könnyűszerrel eltávolítja a tintafoltokat és az egyéb szennyeződéseket a mosható fa, linoleum, műanyag és kerámia felületekről. A próba kedvéért összefirkáltuk az egyik íróasztalunkat golyóstollal, filccel és alkoholos filccel. Egyszerűen egyetlen spriccelést spricceljen a megtisztítandó felületre, majd egy ronggyal törölje át. Ha a szennyeződés régebbi, akkor hagyjon neki egy kis hatásidőt, hogy a tisztítószer tudjon hatni. Ha szeretne személyesen is meggyőződni tisztítószer hatékonyságáról, hívja ügyfélszolgálatunkat.